Miért akarják a tudósok összeházasítani a kvantumot és a gravitációt? A két nagy elmélet, kvantummechanika és relativitás, és az ebből fakadó ellentmondások. Üdvözöllek a NetTanár csatornán! A mai napon a kvantummechanika és a gravitáció kapcsolatáról fogunk beszélni, vagyis arról a gigantikus fizikai rejtélyről, amit már 100 éve próbálunk megérteni. Kérlek, maradj velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Képzeld el, hogy van két zseniális barátod. Az egyik egy kiszámíthatatlan zseni, aki atomokat mozgat a gondolatával, mindig valami meglepőt csinál, és mindenhol valószínűségekről beszél. A másik viszont egy elegáns öreg úr, aki geometriai eszközökkel írja le a világegyetemet, és nem viseli el a bizonytalanságot. Az első neve kvantummechanika, a másodiké általános relativitás elmélet. Ők ketten valahogy mégsem bírnak együttműködni. Pedig a természet nem választ oldalt. Ha létezik egy végső igazság, egy univerzális fizikai törvény, ami mindenre vonatkozik, akkor abban egyszerre kell helyet kapnia a kvantumvilágnak és a téridő hajlításának is. Ez a vágy hívta életre a kvantumgravitáció nevű nagy álmot, hogy egyetlen elméletbe foglaljuk az univerzum működését, a legkisebb részecskéktől a galaxisokat formáló gravitációs mezőkig. De mi a baj a jelenlegi felosztással? A kvantummechanika tökéletesen leírja az atomok és részecskék világát. Itt minden valószínűségi elven működik, egy elektron például nem van valahol, hanem inkább úgy mondanánk, valahol ott lehet. A hullámfüggvény azt mondja meg, milyen eséllyel találjuk meg egy adott helyen. Ez az elmélet olyan pontos, hogy ha a GPS, akarom mondani, a globális helymeghatározó rendszer órája egy picit nem számolná bele a kvantumhatásokat, nem találnád meg a sarki pékséget. A másik oldalon ott van az általános relativitás. Einstein műve ez, ami azt mondja, a gravitáció nem egy erő, hanem a téridő görbülete. A tömegek meggörbítik az univerzum szövetét, mint egy bowlinggolyó a gumiasztalt. Ez az elmélet nem valószínűségekkel operál, hanem szigorú egyenletekkel, klasszikus módon. A Föld pályáját a nap körül például milliméter pontossággal meg tudjuk jósolni vele. De a két elmélet közti feszültség akkor bukik ki igazán, amikor olyan rendszert vizsgálunk, ahol mindkettő számít. Például egy fekete lyuk belsejében, ott, ahol az elképesztő gravitáció és az extrém kis méretek egyaránt uralkodnak. Ott bizony nem elég csak a relativitást nézni, de a kvantummechanika sem elég. Valami új kell, valami közös nyelv, ami összhangba hozza a két elméletet. És ez nem kis feladat. Olyan ez, mintha egy klasszikus zongorakoncertre beküldhetnéd a teljes Beatles zenekart, hogy játszanak együtt. Nem csak más hangszereket használnak, másképp gondolkodnak a zenéről is. A fizikusok 100 éve próbálják lefordítani a kvantum nyelvét a gravitáció számára. Rengeteg ötlet született már, Húr-elmélet, Hurok kvantumgravitáció és számtalan egzotikus modell. Egy azonban biztos, eddig egyik sem tudta maradéktalanul leírni, hogyan működik a világ egyszerre kvantum szinten és gravitációs szinten is. Ez az alapvető ellentmondás a modern fizika egyik legnagyobb kérdése. Mintha két egymással összeegyeztethetetlen térképet próbálnánk egymással illeszteni. Egyik a kontinenseket mutatja, a másik az utcákat. De mindkettő a Földet írja le. Csak épp más nézőpontból. És itt jön a képbe egy provokatív új ötlet. Mi van, ha a gravitációt nem kell kvantumosítani? Mi van, ha maga a gravitáció klasszikus marad, csak éppen zajos? Véletlenszerű? Egy új elmélet, a posztkvantum gravitáció ezt az ötletet bontja ki. A következő fejezetben azt fogjuk megnézni, miért is olyan nehéz kvantumossá tenni a gravitációt, és hogy lehet, hogy egy évszázadnyi zsenialitás után még mindig vakon tapogatózunk.
Miért olyan nehéz kvantumossá tenni a gravitációt? A gravitáció és a kvantumvilág matematikája két külön bolygó, és egyik sem akar emigrálni. A legtöbb ember úgy gondol a tudósokra, mint valami fehér köpenyes mágusokra, akik csupán összekötnek néhány képletet, és voilà, meg is születik az új elmélet. A valóság ennél jóval csikorgósabb. Főleg akkor, ha két teljesen eltérő nyelvezetű világot próbálsz összeházasítani. Márpedig a gravitáció és a kvantummechanika pont ilyenek. Egyik sem hajlandó a másik szabályai szerint játszani. A gravitációt Einstein általános relativitás elmélete írja le. Ennek középpontjában a híres Einstein egyenlet áll, amely nem más, mint egy elegáns kapcsolat a téridő görbülete és az anyag energia eloszlása között. Magyarul, a tömeg és az energia hajlítják a téridőt. A téridő pedig megmondja, hogyan mozogjon az anyag. Ez egy szép, klasszikus, folyamatos világot feltételez, ahol a dolgok mindig pontos helyen vannak, és folyamatosan változnak. A kvantummechanika viszont ennek éppen az ellenkezője. Itt minden homályos és bizonytalan. Egy részecske nem helyezhető el egyetlen pontban, hanem egyfajta lehetőséghalmazként létezik. Az egész világ egy valószínűségi hullámként viselkedik, amit csak akkor látsz élesen, amikor mérsz. És persze, méréskor az egész rendszer összeomlik, mint egy rosszul kikevert habcsók. Ez a filozófiai különbség már önmagában elég bajt okoz, de a probléma mélyebben gyökerezik a matematika talajában. Az Einstein egyenlet klasszikus objektumokkal operál, vektorokkal, tenzorokkal, differenciálgeometriával. A kvantummechanika viszont operátorokat, hullámfüggvényeket, Hilbert tereket használ. Ezek nem csak máshogy néznek ki, mást is jelentenek. Az egyik legnagyobb gond, hogy az Einstein egyenlet két oldalán lévő tagok ugyanolyan típusú dolgokat kell, hogy legyenek, mint amikor a mérleget egyensúlyba hozzuk. Nem tehetsz az egyik serpenyőbe almát, a másikba meg valószínűséget. Ha a gravitációs oldal klasszikus, azaz folytonos és determinisztikus, akkor az anyagot leíró oldal sem lehet kvantumos, vagy legalábbis nem illik oda. Mégis a legtöbb kísérlet, amely a kvantumgravitációt próbálja felépíteni, éppen ezt próbálja, kvantumossá tenni a gravitációt. Vagyis a téridőt is úgy kezelni, mint egy hullámzó kvantummezőt, amelynek lehet szuperpozíciója, és amely ugrálhat különböző állapotok között. Ez az elképzelés olyan furcsaságokat eredményez, mint a kvantumtéridő, ahol maga a téridő is valószínűségi mezővé válik. Ijesztő gondolat, nem? De van egy másik baj is. Ha mindent kvantumként kezelünk, akkor muszáj lenne találnunk egy hullámfüggvényt a téridőre magára. És ez nem egyszerű. A kvantummechanikában a hullámfüggvények evolúcióját a Schrödinger egyenlet írja le, de kinek a koordináta rendszerében? Ha a téridő is kvantumállapotban van, akkor nincs egyértelmű időkoordináta. A kvantummechanika viszont időfüggő. Már is beleszaladunk egy ördögi körbe. Az időhöz hullámfüggvény kell. De a hullámfüggvényhez idő. És az idő maga is kvantumos. Mindjárt megfájdul a fejünk. És akkor még nem is beszéltünk arról, amit a fizikusok 3 bűvös szóval szoktak emlegetni, amikor valami túl bonyolult, nem renormálható. A kvantummechanikai számításokat gyakran végtelenekbe futnak bele, de ezeket valahogy kisimítják. Ezt hívjuk renormálásnak. Ám a gravitáció esetében ez a trükk nem működik. A végtelenek nem szelídíthetők meg ilyen egyszerűen. Olyan ez, mint egy porszívó, ami időnként felfalja az egész lakást. Szóval mit tehet ilyenkor a fizikus? Elkezd máshonnan nézni a problémára. Van, aki szerint a téridő nem is létezik alapvetően, csak egy emergens fogalom, mint a hőmérséklet, ami sok molekula átlagos mozgásából jön ki. Mások szerint kell lennie egy új, teljesen más alapokra épülő elméletnek. És vannak, akik, mint Jonathan Oppenheim azt mondják, nem kell erőltetni ezt a házasságot.
Mi van, ha nem a gravitációt kell kvantumosítani, hanem a kvantumvilágot kell úgy leírni, hogy együtt tudjon élni egy klasszikus, de véletlenszerű gravitációval. A következő fejezetben ennek az ötletnek az alapjait fogjuk megnézni. Vagyis, mi van, ha a gravitáció egyáltalán nem kvantumos? Mi van, ha a gravitáció egyáltalán nem kvantumos? Egy klasszikus erő véletlenszerű arcai, és a fizika új esélye az egységre. Eljutottunk egy pontig, ahol a fizikusok többsége már vagy széttárja a karját, vagy új irányból kezdi nézni a problémát. Jonathan Oppenheim, brit fizikus, az utóbbit választotta, és nem is akárhogy. Ő azt javasolja, hogy ne próbáljuk meg mindenáron kvantumosítani a gravitációt. Hagyjuk meg klasszikusnak. De ne olyan merev, hajlíthatatlan klasszikusnak, mint egy szobor. Inkább legyen olyan, mint egy hangyaboly, élő, rezgő, kicsit kusza és véletlenszerű. Ez az elképzelés neve posztkvantumgravitáció. És a lényege az, hogy bár maga a gravitáció nem kvantumos, tehát nem hullámfüggvényekkel írható le, mégis tud együtt élni a kvantummechanika furcsaságaival. A hajlandó véletlenszerűen ingadozni. Na most, mielőtt bárki legintene, hogy ez csak valami újabb fizikai hóbort, álljunk meg egy percre. Képzelj el egy földgolyót, ami kvantum állapotban van, vagyis a saját helyzete is bizonytalan. Egyszerre lehet egy kicsit balra és egy kicsit jobbra. Ha ezt le akarod írni gravitációval, bajban leszel, mert a klasszikus gravitáció azt feltételezi, hogy a test egy pontos helyen van, és onnan húz maga felé más dolgokat. Ha pedig nem tudjuk, hol van pontosan, akkor mit kezd a gravitáció ezzel a homályos helyzettel? Itt jön be Oppenheim trükkje. A gravitáció ne legyen pontos, legyen kicsit zajos, legyen egyfajta természetes fluktuáció benne, ami követi a kvantumrendszerek szórását. Vagyis ne egyetlen határozott gravitációs mezőt képzelj el, hanem egy olyan mezőt, ami minden pillanatban picit más, a véletlen alapján. És ez a véletlen nem a mi tudatlanságunkból ered, hanem valódi alapvető része a természetnek. Ez nagyon fontos különbség. Ez a koncepció nem új keletű őrület, hanem egy ősi tudományos elv újraértelmezése. A klasszikus fizikában a gravitáció mindig determinisztikus volt. Ha tudod, hol van a Föld és mekkora a tömege, akkor pontosan kiszámíthatod, hová esik az alma. De a kvantumvilágban ilyen nincs. Ott minden csak valószínűségeken múlik. Oppenheim tehát azt mondja, engedjük meg a gravitációnak is, hogy véletlen legyen. Ez elsőre talán ijesztő, hiszen a gravitáció az egyik legstabilabb, legmegbízhatóbb erő az univerzumban. Nem változik naponta. A nap minden reggel ugyanott kell fel, a hold nem ugrál ide-oda. De ez csak az átlagos viselkedés. A kvantumvilágban is az történik, hogy sok kis véletlenszerűség kiegyenlíti egymást, és végül stabilnak látszik minden. A valószínűségek világa nem káosz, hanem egy statisztikai rend. Oppenheim elmélete tehát ezt a gondolatot húzi tovább. A gravitációs tér is csak statisztikailag stabil, de valójában rejtett zajjal van tele. És ez a zaj pontosan annyi információt enged át, amennyit a kvantummechanika engedne. Így nem sérül a híres Heisenberg-féle bizonytalansági elv sem. Mert ha a gravitáció nem ad pontos adatokat, akkor nem tudjuk kikémlelni a kvantumobjektumokat anélkül, hogy megzavarnánk őket. Gondolj csak egy vakontúrásra, amit a föld alatt hallgatsz. Ha a hangja mindig kicsit más, nem tudod megmondani pontosan, merre jár. Csak sejted az irányt. Ugyanezt történik a kvantumrészecskékkel és a zajos gravitációval is. És ez még csak a kezdet. Mert ez az elmélet nem csak megmenti a kvantummechanika alapelveit, hanem új lehetőségeket is nyit. Például a híres fekete lyuk információs paradoxont is képes lehet feloldani. De erről majd később. A lényeg, ha hajlandóak vagyunk elfogadni, hogy a gravitáció nem kvantumos, hanem klasszikus és zajos,
akkor megnyílik egy új út az egységes elmélet felé. Egy olyan út, amelyen eddig talán el sem indultunk, mert túlságosan hittünk a kvantumfizika egyeduralmában. A következő fejezetben azt fogjuk megnézni, hogyan fér össze a klasszikus téridő a kvantumanyaggal. Vajon lehetséges-e, hogy egy határozott, klasszikus gravitációs tér mégis együtt tud élni a szuperpozícióban létező részecskékkel? Hogyan fér össze a klasszikus téridő a kvantumanyaggal? Egy kőkemény matrac és egy álmodozó felhő lehetnek-e szobatársak? Tegyük fel, hogy a téridő valóban klasszikus, vagyis folyamatos, meghatározott, és minden pontján pontosan kiszámítható. Mint egy tökéletesre vasalt paplan, amin minden ránc pontosan ott van, ahol lennie kell. Ezzel szemben a kvantumanyag olyan, mint egy álmodozó felhő. Nem lehet tudni pontosan hol van, csak azt, hogy valahol ott lebeg. Most képzeld el, hogy ezt a kettőt össze kell költöztetni egy fizikai egyenletbe. Mi történik? Itt jön az Einstein egyenlet problémája. Egyik oldalán ott a téridő geometriája, amit a klasszikus Einstein-tenzor ír le. A másik oldalán pedig az anyag és energia, amit vagy klasszikus formában folytonosan adunk meg, vagy, ha őszinték vagyunk, kvantumosként kellene kezelnünk. De ez a két világ más típusú matematikai lény. Egyik a sakk, másik a szudoku. Nem csereszabatosak. Jonathan Oppenheim egyik alapkérdése pont itt merül fel. Mi történik, ha csak az egyenlet jobb oldala kvantumos, a bal oldala, tehát maga a téridő, klasszikus marad? Vegyünk egy egyszerű példát, a Földbolygót. Minden egyes atomja kvantummechanikailag bizonytalan. Kicsit itt van, kicsit ott, lebeg a valószínűségek közt. Ha csak egyetlen atomot néznénk, az bizony nem lenne egy fix helyen. De amikor sok-sok milliárd atom együtt alkotja a bolygót, akkor ezek a bizonytalanságok statisztikailag kioltják egymást. Mint amikor nagyon sok érmét dobunk fel. Lehet, hogy egy párszor feljön néha írás. De összességében nagyjából 50-50% lesz az eredmény. A véletlenből kialakul a stabilitás. Ezért lehet azt mondani, hogy a Föld középpontja, a tömegközéppont elég jól meghatározott, és ezzel együtt a gravitációs mezője is. Ezért működnek a műholdak, ezért van gravitációs gyorsulás, ezért esik le az alma. De mi van, ha nem egy egész bolygót, hanem egyetlen kvantumrészecskét vizsgálunk? Vagy egy apró, szuperpozícióban lévő tárgyat, amely egyszerre két különböző helyen létezik? Akkor már nem tudsz úgy tenni, mintha az anyag pontosan tudná, hol van. És akkor a gravitációs mező sem lehet pontos. Mert ha az anyag lebeg, akkor mit görbít pontosan a téridő? Ezen a ponton két irányba indulhatunk, és mindkettő sántít. Az egyik út szerint minden lehetséges anyagállapothoz hozzárendelsz egy gravitációs mezőt. Tehát ha a részecske lehet balra is, meg jobbra is, akkor a gravitációs mező is lehet balra görbülő, meg jobbra görbülő. Ezeket egy szuperpozícióba teszed, és azt mondod, a téridő is kvantumos módon lebeg. Ez az úgynevezett szemiklasszikus gravitáció, és sokáig ez volt a legnépszerűbb modell. A másik lehetőség szerint csak egy gravitációs mezőt engedsz meg, de azt úgy választod ki, hogy ez a kvantumállapot várható értékét kövesse. Olyan, mintha megkérdeznéd egy álmodozó barátodtól, hogy te most otthon vagy a moziban. Mire ő azt mondaná, hát 50%-ban itt, 50%-ban ott. Erre te úgy döntesz, hogy valahol félúton keresed. Logikus? Talán, de fizikailag furcsa. Ez a módszer különös következményekhez vezet. Ha például egy almát ejtünk le egy kvantum állapotban lebegő földre, akkor az alma nem a Föld tényleges helyére esik, hanem a várható középpontra. Ez olyan, mintha két föld lenne, az egyik balra, a másik jobbra, és az alma a kettő közt lebegne. Mégis hová esik? És itt omlik össze az egész.
mert a gravitációs mező így már nem követi egyetlen valóságos konfigurációt, hanem egy elvont átlagot. Ez olyan, mintha a vonatjegyet középértéke alapján próbálnád elérni a vonatot, csak az a baj, hogy a vonat vagy a bal vágányon jön, vagy a jobbon. Nincs olyan, hogy középen jön. És ha ez nem lenne elég baj, jön a kvantummechanika bosszúja, a Heisenberg-féle bizonytalansági elv. Ha ugyanis a gravitáció pontosan megtudja, hogy merre van a kvantumobjektum, akkor az információ kiszivárog. Márpedig a kvantumelmélet nem tűri, ha túl sokat tudunk. A túlzott kíváncsiság büntetése, a rendszer összeomlik. Oppenheim szerint itt a megoldás, ne adjunk pontos választ a gravitációval, hanem csak valószínűségi mintát. Vagyis a gravitáció nem mondja meg pontosan merre van a részecske, csak azt, hogy valószínűleg hol lehet. Így az információ nem szökik ki, és nem sértjük meg a kvantumelméletet sem. A klasszikus téridő tehát mégis összeegyeztethető a kvantumanyaggal, de csak akkor, ha elfogadjuk, hogy a gravitáció nem precíz mérnök, hanem inkább egy szórakozott filozófus. Elnagyolt, kissé zajos, de tiszteli a kvantumok titkait. A következő fejezetben egy furcsa gondolatkísérletet járunk körbe. Mit mond az alma az űrben, ha kvantumföldre esik? Eljött az ideje, hogy lejtsünk néhány gyümölcsöt, szó szerint és átvitt értelemben is. Mit mond az alma az űrben, ha kvantumföldre esik? Amikor a gravitáció egy kicsit balra, egy kicsit jobbra ránt, és a valóság bizonytalansága szétválik. Képzeld el, hogy lebegsz az űrben. Előtted egy alma, és alatta egy különleges bolygó, a kvantumföld. Ez nem a mi megszokott földünk, hanem egy olyan furcsa égitest, ami kvantumállapotban van. Egyszerre két helyen létezik. Igen, jól hallottad. Balra is van, meg jobbra is. Egyfajta földi Schrödinger macska. És most az a kérdés, amikor elengeded az almát, vajon hova esik? Első tipp. A gravitáció meghatározza a pályát, nem? De mit csinál a gravitáció, ha nem tudja, hogy a bolygó épp hol van? Itt jön be az a gondolat, amit a fizikusok szuperpozíciónak neveznek. A kvantumföld egyszerre két helyen van, tehát két különálló tömegeloszlása van. Ha klasszikusan gondolkodunk, akkor vagy az egyik, vagy a másik számít. De ha mindkettő létezik egyszerre, akkor a gravitáció is megkettőződik, vagy valami egészen más történik. A hagyományos elképzelés szerint ekkor a gravitáció is ketté ágazik. Ahelyett, hogy az alma egyetlen irányba esne, mintha két verzióban zuhanna. Az egyik a balra lévő földre, a másik a jobbra lévőre. A kettő nem látja egymást, de mindkettő történik, mintha egy sci-fi film két párhuzamos jelenetét néznénk egyszerre. De jön az igazi csavar. Ez az egész viselkedés furcsán ütközik azzal, amit a kvantumelmélet mond. Ugyanis, ha az alma eldönti, hogy merre esik, akkor ezzel mintegy megisméri, hogy a Föld épp hol van. És ez a mérés összeomlasztja a szuperpozíciót. Igen, az alma a saját zuhanásával dönt a bolygó helyéről. Mármint, mintha egy gyümölcs egyetlen puffanással megfigyelni a téridőt. És ha ez így van, akkor felmerül a kérdés. Tényleg van értelme külön szuperpozíciókról beszélni? Ha minden kölcsönhatás valahogyan összefonódik, akkor az egész gravitációs tér egy véletlenszerű döntéssorozattá válik. Ez egy olyan világ, ahol a gravitáció nem minden tudó főúr, hanem inkább egy tanácstalan bíró, aki dobókockával választ ítéletet. Oppenheim elméletében ez a furcsa dinamika úgy néz ki, mintha az alma nem egyenes vonalban esne, hanem kiszámíthatatlanul lötyögne a térben. Hol kicsit balra, hol kicsit jobbra. A gravitációs mező ugyanis nem stabil, hanem folyamatosan fluktuál. Ezek az ingadozások nem hibák vagy zajok, hanem maga a fizikai valóság. A téridő önállóan zajong, nem tudja eldönteni, hogy merre hajoljon. És a legérdekesebb, ezek a mikroszkopikus fluktuációk végül összedolgoznak.
A kvantumföld egy idő után eldönti, melyik helyzetben van. A szuperpozíció lassan elhalványul. Ezt hívják a fizikusok dekoherenciának, amikor a kvantumállapot egy klasszikus állapotba szilárdul. Olyan ez, mint amikor két kép átlátszóan fedésben van, majd egyikük lassan elhalványul, és csak a másik marad. A gravitáció ebben az elméletben tehát nem csak követi a kvantummechanika játékszabályait, hanem aktív résztvevőként segíti a döntést. Egyfajta puha mérési mechanizmusként működik. Nem durván figyeli meg az objektumot, hanem fokozatosan, visszafogott módon tereli afelé, hogy végül valahol legyen. És a legizgalmasabb következmény? A gravitációs zaj összehangolja az alma és a föld viselkedését. A rendszer részei elkezdenek korrelálni, mint amikor két táncos egymás mozdulatait követi, és végül szinkronba kerülnek. Az alma és a kvantumföld egymás mozdulataiból tanulják meg, hogy merre van a másik. Ez a kép nem csak gyönyörű, hanem reményteli is. Azt üzeni, nem kell választanunk a klasszikus és kvantumos világ között. Lehet, hogy egy kis zaj, egy csipetnyi véletlen pont elég ahhoz, hogy a kettő végre beszélgetni tudjon. A következő részben megnézzük, hogy miért bukik meg a félmegoldás, a szemiklasszikus gravitáció, és milyen furcsaságokhoz vezet, ha a téridőt egy átlagos kvantumállapot próbálja meghajlítani. Miért bukik meg a félmegoldás, a szemiklasszikus gravitáció? Amikor a téridő az átlagra hajlik, és mindenki egy kicsit eltéved. A fizikusok nem szeretnek kidobni dolgokat. Ha valami nem működik tökéletesen, hajlamosak vagyunk toldozni, foltozni, kompromisszumokat kötni. Így született meg a szemiklasszikus gravitáció elmélete is. Egy ügyesnek tűnő, de végül igencsak botladozó próbálkozás. Ez az elmélet lényegében azt mondja, tartsuk meg a téridőt klasszikusnak, de a benne lévő anyagot kezeljük kvantumosként. És hogy a két oldal mégis összeérjen, a kvantumos anyagból ne az aktuális állapotot használjuk, hanem annak úgynevezett várható értékét. Ez az, amit akkor kapnánk, ha egy kvantumrendszert sokszor megmérnénk, és az eredményeket átlagolnánk. A gondolat nem rossz. Ha a kvantumos világ bizonytalan, akkor a klasszikus téridő ne egyetlen pillanatnyi állapotra hajoljon rá, hanem az összes lehetőség középértékére. Mintha nem azt kérdeznéd a barátodtól, hol van, hanem azt, hogy átlagosan hol szokott lenni. Igen ám, de ez ott bukik meg, ahol a kvantummechanika a legerősebb, a szuperpozíciónál. Vegyük újra a kvantumföld példáját. Ez a bolygó két különböző helyen lebeg egyszerre, egy kicsit balra, egy kicsit jobbra. A várható értéke, vagyis a szemiklasszikus modell által figyelembe vett pozíció pont a kettő között van. Mit csinál ebben az esetben egy klasszikus alma? Nos, az alma az átlaghelyzet felé esik. Tehát nem a tényleges bal vagy jobb földre, hanem egy köztes, valójában nem létező pozíció felé. Olyan ez, mintha lenne két szék, és te pont a kettő közé ülnél le. Nem lesz kényelmes. Ráadásul az sem világos, hogy a kvantumföld önmagában mit csinál, hiszen ha ő is két helyen van egyszerre, és a gravitációs mező csak az átlaghelyzetet hajlítja, akkor a két verzióban létező föld példányai hova esnek? A köztes pont felé? De ott nincs semmi. Ez olyan, mintha egy mágnes két ellentétes pólusú vasdarabot húzna, de egyik sem érzi magához közel az erőteret. Ez az elmélet tehát nem csak kényelmetlen, hanem abszurd, mert olyan gravitációs mezőt képzel el, amely nincs is ott, ahol a tömeg van. Azt mondja, tömegszuperpozícióban, akkor csinálok egy köztes gravitációt, csak hogy a természet nem szereti a köztes semmiket. A klasszikus objektumok, például az alma, nem szuperpozícióra reagálnak, hanem valóságos, konkrét erőtérre. De a valódi mélyütés akkor jön, amikor belép a Heisenberg-féle bizonytalansági elv.
Ugyanis ha a gravitációs mező ténylegesen tudja, hogy a tömeg két helyen van, akkor elméletileg információt szivárogtat ki. Egy külső mérőeszköz, amely érzékeli ezt a gravitációs szupermezőt, képes lehet megmondani, merre van az objektum, anélkül, hogy bármilyen kvantumos zavarás történne. Ez pedig megsérti a kvantumelmélet egyik alaptörvényét, hogy nem lehet egyszerre tudni mindent. Richard Feynman és más nagy nevek éppen ezért vetették el ezt a megközelítést. Ők leírtak egy híres gondolatkísérletet. Ha egy kvantumrészecske átmegy a kettős résen, tudod, a klasszikus melyik lyukon ment át kísérlet, akkor elméletileg lehetne mellé egy gravitációs tesztrendszert tenni, amely kimutatja, melyik résen haladt át. Ha a gravitáció tényleg klasszikus lenne, ez működhetne, és megölné az egész kvantummechanikát, mert egyszerre tudnánk meg a részecske helyét és impulzusát, amit nem szabadna. Ezért mondják sokan, nem lehet a gravitáció szigorúan klasszikus. Legalábbis nem úgy, hogy pontosan leköveti a kvantumos objektumokat. Valami másra van szükség. És itt lép be Oppenheim forradalmi gondolata. Adjuk meg a gravitációnak a szabadságot, hogy véletlenszerű legyen. Ne próbáljunk átlagot keresni, ne csináljunk kvázi közepet, hanem engedjük meg, hogy a gravitációs mező is ugráljon a lehetőségek között, pontosan úgy, ahogy a kvantumrendszer viselkedik. A következő fejezetben megnézzük, hogyan segít a véletlen zaj. Vajon egy zajos gravitációs mező lehet-e az, ami végre összhangba hozza a kvantumokat és a téridőt? Hogyan segít a véletlen zaj? Amikor a gravitáció nem csak görbít, hanem remeg, és ezzel menti meg a kvantumvilág titkait. Na jó, akkor most jöjjön a nagy kérdés. Ha a gravitáció nem lehet teljesen klasszikus, de nem is működik kvantumként, akkor mi marad? Jonathan Oppenheim válasza egy zajos gravitációs mező. Egy olyan téridő, amely ugyan klasszikus, de minden egyes pontján apró, véletlenszerű fluktuációk rángatják, mint egy tó felszíne, amit milliónyi apró kavics keltett hullámzássá, nem vadvihar, de mégsem teljes nyugalom. Ez a zaj nem a mi mérési hibánk, nem a rendszer pontatlansága. Ez maga a természetes működés. Egy újfajta realitás, ahol a gravitáció nem tökéletes pukör, hanem szemcsés, remegő, kissé bizonytalan erőtér. Mit jelent ez a gyakorlatban? Képzeld el megint a kvantumföldet, amely egyszerre két helyen létezik, és az almát, amit ráejtünk. Ha a gravitáció zajos, akkor a mező, amely az almát húzza, nem mondja meg pontosan, hogy merre van a Föld, csak sejti. Az alma nem egyenes pályán zuhan, hanem mintha bizonytalanul botladozna a téridő szövetén. Néha jobbra hajlik, néha balra, a gravitációs fluktuációk pillanatnyi irányát követve. Ez a viselkedés nagyon hasonlít arra, amit a kvantumelmélet mond. Nem lehet pontosan tudni egy objektum helyét és mozgását egyszerre. A gravitáció tehát nem árulja el a kvantumobjektum titkát, csak annyit mond róla, amennyit szabad. És ezzel nem sérti meg a Heisenberg-féle bizonytalansági elvet. Ez a zaj egyfajta információvédelmi pajzs. Nem engedi, hogy a gravitáció túl sokat eláruljon a kvantumállapotról. Ezáltal nem lehet a gravitációt felhasználni arra, hogy titokban megfigyeljük a kvantumrészecskét, ami egyébként kinyírná az egész kvantumelméletet. De itt jön a legizgalmasabb rész. A gravitációs zaj nem csak védekezik, aktívan formálja a valóságot is. Amikor az alma elkezd esni, és méri a kvantumföldet a zajos gravitációs mezőn keresztül, akkor nem csak az alma pályája változik, a kvantumföld is kezd kikristályosodni. Ez az úgynevezett dekoherencia folyamata. A kvantumrendszer, jelen esetben a Föld, lassan elveszti a szuperpozícióját, és egyetlen, jól meghatározott állapotba fagy be. Olyan ez, mintha a gravitáció finoman, de következetesen kérdezgetné a kvantumobjektumot. Na, és most hol vagy? És most?
És most? És minden válasz után egy picit tisztább lesz a kép. Ez a finom mérés a természet része. Nem kell hozzá labor, nem kell tudós, az alma esése önmagában is mérés. A gravitációs zaj így nem zavaró elem, hanem a kvantummechanika beépített fordítója a klasszikus világ nyelvére. Összehangolja az eltérő szabályrendszereket, anélkül, hogy bármelyiket erőszakkal megváltoztatná. De van még egy következmény, amitől sok fizikus felkapta a fejét. A kvantuminformáció megsemmisülhet. A klasszikus kvantummechanika szerint az információ mindig megmarad. Nincs elveszett múlt, nincs elfelejtett állapot, minden visszafejthető. Ezért volt olyan zavaró a fekete lyuk paradoxon, amely szerint az anyag, ami beleesik a fekete lyukba, örökre eltűnik. Vele együtt az információ is. Ez nem fért bele a kvantummechanika világkétébe. De Oppenheim elméletében a gravitációs zaj el tudja nyelni az információt. Nem azért, mert rosszul számoltunk, hanem mert alapvetően véletlenszerű. És ahol valódi véletlen van, ott nincs visszaút. Ez a gondolat forradalmi. Azt jelenti, hogy a kvantuminformáció nem szent. Lehet, hogy bizonyos esetekben tényleg eltűnik, ahogy a hullámok elnyelik a kavics zuhanásának emlékét a tóban. Ez persze nem mindenkinek tetszik. Sokan a kvantuminformáció megmaradását alapvető törvényként kezelik. De ha Oppenheimnek igaza van, akkor el kell engednünk ezt az elvet, és egy új, zajos univerzumban kell gondolkodnunk, ahol a jövő nem mindig tartozik vissza a múltnak. És ki tudja, lehet, hogy ez a zaj nem hiba, hanem a világ legmélyebb rendje. A következő és záró fejezetben azt fogjuk megnézni, vajon tényleg el kell engednünk a determinizmust, mit jelent az? Ha az univerzum nem csak kiszámíthatatlan, de alapvetően nem is akarja, hogy kiszámítsuk, lehet, hogy az univerzum nem is determinisztikus, amikor a jövő nem programozva van, csak játszik a valószínűségekkel. A fizika hosszú ideig úgy tekintett a világegyetemre, mint egy gigantikus óraszerkezetre. Ha pontosan ismernénk minden részecske helyzetét és sebességét, akkor legalábbis az elmélet szerint megjósolhatnánk a jövőt. Ez volt a klasszikus determinizmus álma. Newton, Laplace és a többiek úgy hitték, hogy a világegyetem előre kiszámítható, mint egy sakkjátszma, ahol csak a szabályokat kell tudnod, és minden lépés előre meg van írva. Aztán jött a kvantummechanika, és alaposan összekuszálta ezt az álmot. Hiszen a kvantumelmélet azt mondja, nem tudhatod pontosan, hogy egy részecske merre megy, csak azt, milyen eséllyel megy arra. A jövő nem garantált. A legjobb, amit tehetsz, az az, hogy valószínűségekkel számolsz. Csak hogy a kvantumelmélet mégis valahogy megtartotta az információt. Még ha nem tudod is pontosan, merre megy egy elektron, elméletileg a hullámfüggvényből visszafejthető, hogy mi történt vele. A kvantummechanika nem determinisztikus abban az értelemben, hogy nem jósol meg konkrét eredményeket, de reverzibilis. A múlt nem tűnik el. Oppenheim posztkvantum gravitációs elmélete azonban még ezt is megkérdőjelezi. Szerinte létezik egy még mélyebb szint. Egy olyan valóság, ahol a véletlen valóban alapelv. Nem csak statisztikai hasonlat, hanem ontológiai tény. A gravitációs zaj ugyanis nem szimulálja a bizonytalanságot, ő maga a bizonytalanság. Ez a fajta véletlenszerűség nem jól nevelt kvantumfluktuáció, ami csendben elrejtőzik a valószínűségi függvények mögött. Ez egy valódi, nem visszafordítható, zajos viselkedés, amelyben a múlt információja egyszerűen eltűnhet. És ez nem csak egy elméleti ötlet. Ha a posztkvantum gravitáció igaz, akkor a világegyetem nem őriz meg minden emléket. Lehet, hogy ami beleesik egy fekete lyukba, nem csak fizikailag tűnik el, hanem az információja is végleg megszűnik. Nincs backup, nincs rejtett mentés, csak a csend. Ez megrázó gondolat. Olyan, mintha azt mondanánk, a világegyetem nem egy merev lemez, hanem egy festővászon,
és néha újra átfesti magát. Persze ez a koncepció sokaknál kiveri a biztosítékot, mert ha nincs információ megmaradás, akkor mi garantálja a fizika egységét? A kvantummechanika egyik alaptétele, az unitaritás, pont azt mondja, hogy az információ nem veszhet el. Ha ezt elengedjük, vajon mivé válik az egész építmény? Oppenheim szerint viszont épp ez a kulcs. Csengedd el a kényszert, hogy minden visszafordítható legyen. Fogadd el, hogy a természet időnként nem csak számol, hanem kockát vet. Ez nyugtalanító, de felszabadító is, mert azt üzeni, nem vagyunk bebörtönözve egy előre kiszámított univerzumba. A valóság nem egy szigorú, szabálykövető hivatalnok, hanem egy költő, egy kicsit kiszámítható, egy kicsit véletlenszerű. Néha szabályos, máskor szeszélyes, de ettől él. A posztkvantum gravitáció nem biztos, hogy a végső igazság. Lehet, hogy csak egy újabb lépés a nagy válasz felé. De abban biztosak lehetünk, ha az univerzum valóban ilyen zajos, ingadozó, véletlenszerű lénnyé válik a szemünk előtt, akkor nem elég, ha a tudásunkat finomítjuk. A világképünket is újra kell rajzolnunk. És ki tudja, lehet, hogy az utolsó kérdés nem az lesz, hogy mi az igazság, hanem az, hogy vajon mit dob a természet legközelebb. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben a talán kicsit szokatlan, de annál izgalmasabb utazásban, ahol a gravitáció nem gömbölyű és elegáns, hanem néha kicsit zajos, sőt egészen szeszélyes. Remélem, sikerült olyan nézőpontból bemutatnom ezt a témát, ami nem csak elgondolkodtatott, de közelebb is hozott ahhoz a világhoz, amelyben élünk, vagy legalábbis lebegünk. Ha van gondolatod, véleményed, vagy csak egyszerűen kérdésed maradt, írd meg a komment szekcióba. Nagyon örülök, amikor beszélgetés alakul ki egy-egy téma kapcsán, hiszen a tudomány nem a válaszokkal kezdődik, hanem a jó kérdésekkel. Ha szeretnél jobban elmélyedni ezekben a rejtélyekben, vagy támogatni a munkámat, csatlakozhatsz a csatornatagsághoz is. Ezzel nem csak engem segítesz, hanem extra tartalmakhoz is hozzáférhetsz. És persze ne felejts el feliratkozni, megnyomni azt a kis harangot, hogy ne maradj le a következő epizódokról sem. Mert még rengeteg olyan kérdés van, amire együtt kereshetjük a választ. Nézz körül a többi videóm között is, lehet, hogy épp ott találod meg azt a gondolatot, amit eddig hiányoltál a világmagyarázatból. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit!